sem állna kuplunk. Lajos, ne bénázzál. Nem baj, megvan, ez a lényeg. Elefes? Jó, akkor Balázs ezzel a körrel tovább jutott! Na, és még a gumikat is szégyet hozol Balázsot. Hát, elefes. Elefes. Jó, mit csinálunk? Száll is ki onnan. Lajos. Na, most már, hogyha Lajos szövegel, akkor... Mondjad azt, hogy nincs log. Összejátszom. De francia. Ezt nem kellett volna előtt. Pedig már az utolsó még egészülnek. Tudod, mindenki háttal. Jó, most megyünk oda és pikázunk. Hát, ez vicc volt.